Sziasztok, én Csolcs72 vagyok, és ez egy Xboxos videó lesz. Este késő, és kamerástársunk elment WC-re, szóval én kamerázok. Counter-Strike-ozni fogunk. Szerintem. Igen. Szerintem elég jó lesz. Na, lassan szerintem jönnie kéne kamerásunknak. Mert így most én nem fogok így tudni kamerázni is, meg játszani. Tehát még megvárjuk kamerásunkat. Addig is ez egy olyan videó lesz, hogy egy kicsit beszélek hogy azt akartam mondani, hogy egyen feliratkozzok, és nagyon köszönjük. Tudjuk ennek a nevét, csak nem szeretném megemlíteni. És csak jöjjenek. Jöjjön a kamerásunk. Na, már jön is, csak megvárjuk. Már hallom is, hogy jön. Addig azért meg tudjuk nyomni a startot. Siessél! Na, így. Play. És akkor itt is van a kamerásunk. Vagyis Martin 2000. Megjött WC-ről. Na, nyomhatjuk. Na. Hát nem lehet, hogy nem tudunk. Mi van? Ja, és ezt amúgy azért csináltuk, ugye, mondom még egyszer, mert lett egy feliratkozónk. Igen, Ez meg az előbb is mondtam. Ez egy nagy szám nekünk már. Hát, igen. De tudjuk a nevét, már mondtam. Az elején már mondtam. Na, melyik legyen? Terrorista vagy counter-terrorist? Terrorista simán. Jó. Akkor mi most terroristák vagyunk. Amikor nem videóztunk, akkor ilyen a Hitmannel játszottunk, az jó játék. Hát Majd igen. egyszer róla is fogunk videót csinálni. Hajrá, terroristák! Ezek terroristák? Mi nem terroristák, ezek nem terroristák. Ez az! Menjünk! Mi vagyunk a terroristák, ugye? Ugye? Igen. Igen? Eddig jó, ugye? Csak így nehéz egy kicsit játszani, hogy nem gép. Itt vagyunk. Fú, hát... Jó játék eddig, nem? Oké, megöltem.
Ja, és mint látjátok, letöltötte a Guncraftot, vagy mit. Guncraftot letöltötte? Igen. Meg is... Jaj, nem. Még nem nézzük meg az következő videó, de hát ebbe a videóban most szerintem ennyi fért bele. Tetszett, nyomj egy lájkot, iratkozz fel. Még egyszer, hogyha valaki még akar. Na, sziasztok! Hello!